Tomi, ez már megakadt. Egész szépen görbül. Igen. Jó halat érze? Hát valami lesz. Vitte rendesen. Megvan az igazi első nyári horgászatunk első hala. Azért jöttünk ma Tomi barátommal ide a Dianatóra, hogy megmutassuk azokat a trükköket, praktikákat, nyerő, etetőanyag kombinációkat, amelyekkel mi az ilyen nyári horgászatokon szoktunk pecázni. Én biztos vagyok benne, hogy ezek között sok olyan lesz, amit a nézők is fognak tudni hasznosítani a nyári horgászataik során. Mi minden esetre azon leszünk, hogy ezeket minél részletesebben bemutassuk. Ez jó hal lesz. Ajjaj, mondom én. Szép amúr. Szóljál. Várjál, még ki fog menni. Gondolom, te se lepődsz meg rajta, Tomi, hogy mi az első halunk. Nem. Abszolút ennek a kellemes nyári időnek a jellegzetes hala ez az amúr. Na, tudjuk, merítsük meg. És meg is ez megvan. Bírod, Tomi, egyedül? Jó súlyban van, Sipi. A mai horgászat egyértelmű célhala meg is mutatta magát. Úgy tűnik, hogy amit kitaláltunk, az működik. Hamarosan kiderülnek a részletek. Ezt én is szoktam. A reggelünk szép komótosan indult, ugyanis egy igen nagy zivatarfelhő akadályozta meg azt, hogy korán reggel elkezdjük a horgászatot, így már elmúlt 8 óra is, mikor ki tudtunk pakolni. De hát ez nem meglepő, hiszen a Tomival közösen megyünk horgászni, akkor biztos, hogy valamikor esik. Szerencsénk volt, elmúlt az zivatar, és gyönyörű szép időben tudunk horgászni. Reggel érkezés után nem egyből a végszerelékek bedobásával indítottunk, hanem készítettünk egy jó, tartalmas alapozóetetést, amire mind a ketten egy-egy bottal horgászunk folyamatosan, míg a másik, hosszabb pálcákkal keresőhorgászatot végzünk. Az alapozóetetést egyébként nem bonyolítottuk túl, összesen 2 zacskó tejsavas 4-szeres magmixet juttattunk be a vízbe. Ez ugye tartalmaz tejsavas kukoricát, húzát, repcét és tigrismagyarót, tehát csupa olyan finomságot, amikből az amúrok kedvükre válogathatnak. Az alapozó etetéshez ilyen kisméretű szpombot használtunk, amelyet a Bidome Team Feeder Mastercard Pro 390-es longcast bottal
dobtunk be. 80 méterre határoztuk meg az etetés helyét, ezt pontosan kimértük, így visszatalálunk oda. Elég durva anyag. Tomi, én dobok, te töltesz, mert én hozzá nem nyúlok ez a matériához. Akkor a munka nehezen megint rám marad, mondhatjuk. Parádéssal repül, mi? Az biztos. Hopp. És milyen pontosan? Igen. Az mondjuk kézben van. Meg azért az se hátrány, hogy nem kóvályog a rakéta a levegőbe. A Sipi, ha van a múra közelben, ezt rögtön megtalálja. Remélem mi hamarabb. Neked ennyit tudok etetni. Oda egy párat, az tökéletes. Neked ennyi megy. Jó, elég az neked? Ennyivel megoldod? Hát Nem? még egy 10 ilyet. Megvan-e? Tesó? Oda néz, hogy beakadt neki ilyen. Szépen hajlik a bot. Megint átvertem oda a nád elé, amennyire tudtam. Úgy néz ki, hogy ott. Láttad? Láttam, Mint hogy picit följött volna a víz tetején. Oda néz. az az én halam lenne. Viszont úgy engedi magát húzni. Lehet, hogy egy újabb termetes amúr akadt a horogra? Hát amit ott a víztetején láttunk, az egyértelmű amúr volt. Úgyhogy elképzelhető, hogy az. A védekezéséből megmerném kockáztatni, hogy ez amúr lesz. Ezért becsapós hal az amúr, mert nagyon közreműködő, egész addig, míg ki nem ér a parti zónába. Ott aztán meg megvadul. Nem baj, Sipi, én itt ezzel a szép nagy merítővel fogom várni. A szájában még a csali, Blendex. Abból nincs kiút. Ezt szépen elkaptuk. Ennek is jó súlya van. Szép pocakos. Egyelőre 2-0 a kereső Peca javára, de biztos vagyok benne, hogy az etetés előbb-utóbb idehozza a halat, és akkor egy igazán aktív horgászatban lesz részünk. Egyelőre még az működik, hogy bedobjuk messzire, és kivárjuk a kapást. Miután az alapozó etetés megtörtént, következhetett a kosaras keverékek előkészítése, ami szerintem nem egész 2-3 percet vett igénybe összesen, hiszen ezekkel semmi egyéb teendő nem volt, mint kibontani őket,
áttörni rostán, és már is tökéletes állagot kaptak a horgászathoz. Összesen 3 féle etetőanyagot hoztunk magunkkal a mai napra. Ebből 2 a Ready Method család 2 tejsavas, kifejezetten meleg vízre specializált változata, a Fusion, illetve a Tropicana. A Fusion etetőanyag nem más, mint a Kék Fúzió tejsavas érleléssel melegvízi horgászatra optimalizált változata. Ez gyakorlatilag az előd Kék Fúzió csalogatóanyagok minden pozitív tulajdonságát örökölte, és ez egészül ki azzal a plusz csáberővel, ami ilyenkor meleg vízben elengedhetetlen. Illetve itt van mellette ez az élénk sárga színű Tropicana etetőanyag, ami gyakorlatilag egy déli gyümölcsbomba. Ez az ananász, mangó, banán, illetve citrom, egyesével is finom gyümölcsök fantasztikus kombinációjával rendelkezik. Azt az etetőanyagot, amivel az alapozó etetésen horgászunk, már nem kell bemutatni senkinek, hiszen évek óta az egyik legkedveltebb amúros kajánk, pedig nem más, mint a Fermentix tejsavas nagyamúr. Ehhez tettünk hozzá még egy kevés magvat abból, amit szponbbal bedobtunk, és ezzel horgászunk rá a nagy etetésre. Jöhet bele az extra magkeverék. Ja. Ez elbírja ez a kaja? Abszolút. Bordás kosárba szépen megmarad majd. Jó, elég, találják meg a csalit is, ha éhesek. Úgy. Ó, szép lassan görgül ki. Nagyon óvatos kapással, most engedi vissza. Aha. Aha, meg is van, Sipi. Na, ez is a távoliból? Igen. Egyelőre nem tudom, mi lesz, de nem tűnik rossz halnak. Úszik úgy, hogy nagy baj már nincs. Úgy van. Ami viszont biztos, hogy ez is a kereső potra érkezett. Jó messzire volt bedobva a Longcast Method Feeder kosár. Egyelőre még nem jöttek vissza az etetésre, bár nem mondhatnám, hogy nagy zajt csaptunk a kis szponbbal, de hát azért idő kell egy ekkora vízen, hogy oda találjon a hal. Úgy van. Az van a merítőt addig. Végig nekem is megérkezett az első Aha. amúr. Próbálok benyújtózkodni. Jó erőben van. Húzzad ide szerintem, ha van rá lehetőség. Még tesz egy tiszteletkört. Próbálj meg hátrébb lépni és úgy ide húzni nekem. Ez az. Oh. Ebből nincs menekvés. Végre nekem is megérkezett egy szép nyári torpedó. Nagyon örülök neki. Szép példány. Gyorsan lefertőtlenítem a száját, aztán engedem is vissza. Ússzál szépen, barátom, aztán küld a társaidat.
Ha már az imént szó esett a ready-method etetőanyagokról, érdemes ezek kapcsán szót ejteni arról, hogy talán a legegyszerűbben használható keverékekről van szó, hiszen ezek nem igényelnek semmilyen más adalékot, sem vizet, sem pedig extra aromát nem szükséges hozzájuk adni ahhoz, hogy igazán fogósak legyenek. Ahogy az etetőanyag hátoldalán is látszik, a használatba vétele csupán 4 lépésből áll. Elsőként fel kell bontani az etetőanyagot, át kell törni rostán, vizet nem szabad hozzáadni, ekkor sem, és már is kosárba tölthető. Na, igen. Végre megérkezett az etetésről is az első jó kapás. Egyből ki is rohant oda jobbra oldalra. Most már talán kezd visszajönni. Illetve próbálom visszahúzni. Most az történt, ami egyébként nem nagyon szokott. Az amuroknak szánt etetésre egy ponty tévedt ide. Valószínűleg azért, mert még az amurok nincsenek itt, különben elvernék. Elüldöznék az ilyen pontyokat. Szép potyó. Oké. Ez az. Na, már pontyunk is van. Igen. Színesedik a paletta. Na hát egy ilyen szép tükörpontja az első vendégünk a lakomára. Remélem előbb-utóbb befutnak a nagy zabagépek is. Sipi nekem is elhúzta végre az etetésről. Beleállt a bot rendesen. Jó halnak is tűnik. Kíváncsi Jó vagyok, hogy ellenállása. végre megfogjuk-e rajta az amúrt, vagy megint csak ponty lesz. Csak hát örül neki, hogy valami elhúzza. Igen, igen. Akkor idehozom a merítőt. De viszont Sipi, lehet, hogy inkább átjövök ide, Az jó, gyere csak. mert mint hogyha már átjött volna a zsinórom fölött. Akkor ez a legegyszerűbb így. Mindjárt kiderül. Az érdekes, hogy a keresőbotokkal fogjuk az amúrt, az amuroknak szánt etetésen pedig a pontyot. Ezt megszakértettük, nem? Igen, ez érdekes véletlen, de kíváncsi vagyok, hogy ez a későbbiekben is így marad-e. Bár nem hinném. Na, szép, megvan. Tomi, megkérlek, locsolsz vizet a matracra, mert már biztos felforrósodott. Így. Eljöhet is a hal. Akkor odaadom a botot, én meg viszem a halat. Azért egyébként van súlya. Innentől a tiéd. Na, nekem is megérkezett az első hal az etetett területről, ami ez a szép, egészséges tőponty. Jó izmos hal, szépen is küzdött, és még most is csak úgy feszíti magát. Nem esett még szó a helyszínről, amely a mai napon nem más, mint az Oltán és Diana tó rendszer Diana névre keresztelt tava. Én az elmúlt évek során már többször horgáztam itt, mind-mind jó eredménnyel zárultak, gyönyörű szép pontyokat és amúrokat sikerült fognom. Ezek közül is az utóbbi képezi a mai napunk fő célhalát. Sipivel izgatottan vártuk ezt a napot, hogy ebben a gyönyörű környezetben néhány szép növényevő torpedót horogra csaljunk.
Ezek a nyári horgászatok nem csak a halfogásról szólnak, hanem arról is, hogy ilyen kellemes környezetben és szép időben töltsük el a szabadidőnket, mind nappal, mind éjszaka. Most kellemes meleg van, sőt, szinte éget a nap. Megmondom őszintén, lehet, hogy jobban járnánk, hogyha éjszaka horgásznánk. Tényleg nem maradunk éjszakára? Figyelj, én végül is ráérek, úgyhogy lehet róla szó. Engem meg nem várnak haza, hát lehet, hogy belepróbálunk. Abszolút. Szerintem elő tudok túrni egy pár világító patront a táskámból, úgyhogy Végül is nekem is van hosszú nadrágom, úgyhogy meglátjuk, mi lesz. Oké. Megint az ezetett területről húztál. Igen. Szép lassan beérik ez. Hát úgy tűnik, mert keresőbotokkal most már egy jó ideje nem volt kapásunk, ugye etetésről, mert most lett 2 hal fogva. Kíváncsi leszek, hogy vajon még mindig a pontyok tanyáznak ott, vagy talán már egy amúr is benézett. Hát erre én is kíváncsi leszek. Már itt van egész kint a part szélébe. Ez a múr, félek, hogy ez ki fog még törni. Van még benne erő. Hát ha merítünk, akkor óvatosan, mert ez biztos, hogy kiugrik. Jó, abból már nem ugrik ki. Ezeket a porszívókat hiányoltam az etetésről. Valószínű, hogy nem egyedül érkezett, úgyhogy igyekszem minél előbb visszajuttatni oda a végszereléket. Hát, ha sikerül fognom még egyet. Folyt. Végre sikerült nekem is akasztani itt a délutánban egy jobb halat. Nem tudom még, hogy mi lesz, de az biztos, hogy nagyon jó súlyt érzek a bot végén. Egyébként a felszerelés, amikkel horgászunk, és ami éppen itt görbül a kezemben is, egy 420-as Weidemann Team Feeder Mastercarp Pro Longcast. Rajta pedig egy ugyancsak Team Feeder Longcast 5500-as borsó. Ebből 2 fajtát használunk. Az egyik az első gyorsfékes változat, ami éppen itt van a kezemben, míg a másik az LCS, azaz a nyeletőfékes verzió. Mind a kettőnek a dobjára egységesen Team Feeder Longcast 20-as monofil főzsinórok kerültek, illetve 20-as Brax Longcast fonott dobóelőke zsinórok. Hopp, itt megélénkült a parthoz közeledve. Éreztem itt az ütését, úgyhogy ezért lazítottam egy picit a féken, és úgy néz ki, hogy szükség is volt rá. Közeledik már a parthoz, alig várom, hogy lássam, kivel akadtam össze. A Longcast felszerelés egyébként azért indokolt, mert a túlparti nádas 140-150 méterre található. Ehhez igyekszünk minél közelebb dobni. Teljes mértékben elérni nem tudjuk, viszont megközelíteni igen, és úgy néz ki, hogy az eredményre is vezet. Egyelőre még nem sikerült megpillantanom, hogy... Főleg, hogy szemből süt a nap, így aztán igazán. Igen, hát a polárszemüveg némileg tompítja a csillogást, de még nem jött fel annyira. Van benne még erő. Ez így már a sokadik pontjunk. Úgy néz ki, benne van, jó van. Ezeket sikerült többségbe fogni. De szuper! Úgy nézem, hogy egy jó hosszúkás testű példány. Íme egy gyönyörű, szép nyurgatestű Diana Tavi ponty. Hát megmondom őszintén, hogy egy amúrt vártam, de ennél rosszabbul soha ne alakuljon a terv. Tomi dobja, én húzom, zajlik az élet.
Megvan az újabb hal. Ahogy a csalogatóanyagokat és ugye ezt az egész horgászatot, a végszelékeket se vittük túlzásba, és a lehető legegyszerűbb megoldásokra törekedtünk. A hosszú boton a keresőhorgászathoz használtunk egy 55 vagy 65 g-os Biomet Team Feeder Longcast Method Feeder kosarat. Annyit módosítottunk ezen az eszközön, hogy a középső bordát kivágtuk, így maradt hely a nagyobb méretű csaliknak is. Ennek a forgójába egy 12 centis előke került, amelynek a végébe egy gamakacsú snagger horog, 6-os, illetve 8-as méretében használjuk ezt. A másik boton, ugye a 390 centis boton, pedig egy 35 g-os pelletféder kosár van, amely felülről egy gumiütközővel van megfogva. Így valamennyire csúszó a végszerelék, de a gumiütköző segíti a biztos akadást. Alul található egy Guru Speedbead, és ugyanaz a horog előke van erre is téve, mint a másikra. Ugye az jól látszik, hogy hajszál elők és csali felkínálással dolgozunk ma. Így aztán a nagyobb méretű csalikat is szépen ki tudjuk könnyíteni, és optimális pozícióban felkínálni halaknak. Sipi, te is látod, amit én? Nem, mert a nap ide süt. Ez bizony fekete amúr. Azt a mindenit. Ezt gyorsan merítsük meg, nehogy... Még visszakér egy kört. Egész eddig nem sikerült megpillantanom, meg alaposan ide is süt szemből a nap, de ez most alaposan meglepett. Na majd most. Figyelj, figyelj. És megvan. Oké. Hú, gyerekek. Na megvan a hőnál hétott fekete Azt a amúr. mindenit. De jó. Hát nem nagyon mertem remélni, hogy most egy fekete amúr akadt a horogra, de hű. Metódos keresőpeca, amúros kaja és csali, és ezeknek hála egy régi álmom vált valóra. Sikerült életem első fekete amúrját megfognom. Csodálatos hal. Mindvégig borzasztóan erősen húzott. Jóval nagyobb halra gyanakodtam. De jobban örülsz neki, mint Abszolút. egy 15 kilós pontnak, nem? Nem kérdés. Ilyen szép egészséges, nem sokat volt még ez forgon. Hát megkockáztatom, hogy talán nem is volt. Egyetlen pici hiba sincs rajta. Sikerült most egy halat akasztani az etetésről. Egyből kiszaladt jobbra oldalra, aztán most próbál visszajönni. Csak éppen ott a hosszú botom zsinórja, és már át is ment alatta. Most itt átveszem szépen. Ez az a művelet, amit szoktak mondani a filmben, hogy ezt ne csináljátok utánam. De csináljátok, mert egyébként összeakad a két zsinór és elmegy a hal. Így viszont ezzel a technikával meg lehet azt oldani, hogy úgy veszem át a másik bot alatt a zsinórt, hogy azt nem rántom el a helyéről, hiszen azon ugye metódkosár van, aminek nem éppen tesz jót, hogyha elrángatom a fenéklés helyétől. Ez amúr lesz, ez egész szépnek tűnik. Nappali fény utolsó hala ez szerintem. Tomi, alácsapod? És meg is van. Így. Ebből nem Egyszerű szabadulsz? játék ez a foci, szokták mondani. Nincs 5 perce, hogy átvettem a hosszú nadrágomat a szúnyogok ellen, de már csurom víz, ez amúgy nem nagyon akar közreműködni a fotózáshoz, de ez legyen a legnagyobb problémánk. Már is visszaengedem, aztán ott pacsálhat kedvére. Biztonságos visszaengedés érdekében érdemes egyébként matracsal lehozni az amúrt a vízpereméhez, és itt szépen belecsúsztatni. Nem túl elegáns módszer, de higgyetek, ez a legbiztonságosabb, hiszen így el tud úszni szép nyugodtan. Ránk esteledett, de arról még nem esett szó, hogy mi került a hajszál előkére, pedig a horgászat sikerességének ez egy sarkalatos pontja. Természetesen reggel
többféle csali kombinációval is próbálkoztunk, azonban nagyon hamar leszűrtük azt, hogy melyek azok, amelyek a legtöbb kapást adták, melyekkel érdemes tovább próbálkozni. Kétféle kombináció maradt, amivel több halat is fogtunk. Részemről, ami jól működött, az a Fermentix oldódó pelletből a tejsavas ananász, amely egy ilyen furt pellet. Íme. Ez volt kikönnyítve Blendex Pop-Up ananász és banán ízesítéssel. Ebből is a Big Carp méretű. Ebből a nagyobbat azt úgy kellett megfaragni az optimális lebegés érdekében, hogy az 1/3-át szedtem le, a kicsit, azt pedig csak egy egész picit kellett megkarcolni. Így egy olyan kombináció jött létre, amely szinte teljesen kikönnyíti a 6-os vagy 8-as horgot, és szépen elemelkedik a csali a fenéktől, de a horog még lemaradt. Így aztán könnyen fogyaszthatóvá vált az arra tévedő halak számára. Az én legeredményesebb csalimnak az alapja is egy tejsavas Fermentix oldódó pellet, méghozzá a tejsavas kék fúzió változat. Egy ilyen szemet használtam teljes egészében, amit egy 14-es vagy egy 12-es Blendex Pop-Up fokhajba mandula csalival kombináltam. Mind a két méretet a felhajtó erejének megfelelően egy kicsit megfaragtam, oly módon, hogy ezt a furt csalit pont ideális mértékben kikönnyítse. Tomi, egy nagyon tartalmas és eseménydús horgászaton vagyunk túl. Annak ellenére, hogy az alkonyat utáni 2 óra teljesen eseménytelenül telt, és egy árva kapásunk se volt. Hát igen, én is arra számítottam, hogy lesz némi akciónk az éjszaka, de ez most így alakult, sajnos ez van, de azt hiszem, hogy nem lehet okunk panaszra, mert napközben gyönyörű halakat fogtunk. Hát fogtunk pontyot, fogtunk amúrt, fekete amúrt, mi kell még? Hát az utóbbi után a magam részéről nyugodtan mondhatom, hogy semmi, de tényleg. Én is úgy gondolom, és nagyon bízom benne, hogy a kedves nézők is találtak hasznos tartalmat, hasznos információt ebben a filmben, és ők is tudják ezt hasznosítani a nyári horgászatok során. Én is remélem, hogy így lesz, jó kísérletezést és eredményes horgászatot kívánunk!